Sziasztok! Megnézzük a régi szerelmeteket, az exet, hogy mi van vele, mit tudhatunk meg róla, mi történik most vele, mit kell tudnod most alapvetően róla, az exedről. Tehát azt kérdezzük meg, hogy mit kell tudnod róla. Mi az, amit jó, ha tudsz az exedről? Ezt kérdezzük meg, hogy mi az, amit jó, ha tudsz róla. Az exed, mit kellene róla tudni? Olyan, mintha ő új életet kezdett volna, vagy legalábbis valami újba kezdett az életében, de úgy tűnik, hogy az nem egészen azt hozta a számára, amit ő gondolt. Sokkal inkább olyan körülményeket, vagy olyan körülményekbe keveredett ő, ahol sok félelem lett benne. De megkérdezzük, hogy mi ez a félelem, féltékenység, kitől fél itt, milyen félelmek gyötrik, mitől fél ez az ex. Mitől fél ő? Néhány esetben attól fél, hogy ahol van, ott nem jól alakulnak a dolgok. Hogy ott ezek az ő hétköznapjai, azok nem adják meg számára azokat a várt és remélt élményeket, érzéseket, amire ő számított, vagy lehet, hogy amiért például téged elhagyott, és úgy tűnik, hogy nem biztos, hogy megkapja mindazt, amivel ő, vagy amilyen reménnyel ő elhagyott téged, vagy elment mellőled. De megkérdezzük a bosszúságot is, hogy mit tudhatunk meg róla. Mi ez a bosszúság itt? Úgy tűnik, hogy nem egy szerencsés döntést hozott, vagy legalábbis úgy látszik, hogy ez a döntés az elég sok akadállyal és problémával jár, és még ráadásul olyan problémái is lehetnek, amikor nem mondhatja ki azt, amit valójában gondol, nem adhat hangot az ő kétségeinek. Lehetséges, hogy olyan helyzetbe került, ahol ő erősen fegyelmezve vagy figyelve van, és ezt ez ellen ő nem reklamálhat, mondjuk. De akkor kérnék itt a szerencsétlenségre is, hogy arról mit tudhatunk meg még bővebben. Hát olyan, mintha ő nagyon sokat gondolna arra, hogy korábban nem biztos, hogy ő igazat mondott egy valakinek, egy olyan személynek, aki tőle mondjuk egy idősebb, vagy korban lehet, hogy nem idősebb, olyan sokkal, de mondjuk lelkileg, érzelmileg egy érettebb személynek nem biztos, hogy ő igazat mondott, viszont az érzelmekkel kapcsolatosan, viszont ez most olyan, mintha visszaütne neki. Tehát, hogy most úgy éli ezt meg, hogy ő most kezdi érezni, most kezd benne letisztulni az akkori érzései, az akkori gondolatai, és tehát lehetséges, hogy azt mondta annak idején, hogy ő igazából nem szeret annyira, nincsenek benne olyan mély érzések, neked vagy mondjuk magának,
és most kezdi érezni azt, hogy hát bizony ez nem feltétlenül így volt igaz, lehetséges, hogy ő tényleg mély érzéseket táplált ez iránt az idősebb hölgy iránt, vagyis akit itt idősebb hölgyként mutatnak a lapok. Persze úgy fordítsd magadnak, ahogy az szerinted a te helyzetedre érvényes, és kérlek ne vedd mindent magadra, mert nem minden kivetés mindenkinek szól. Tehát néha olvasom, hogy azt írjátok, hogy ez így nem igaz, akkor az nem nektek szól. Ez most valaki másnak szól, akinek hasonló az élethelyzete. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit akar ő most tulajdonképpen, mire gondol, fog-e feléd, vagy akar-e rólad, vagy veled kapcsolatosan még bármit, gondol-e rád egyáltalán, érez-e irántad valamit? Tehát akkor inkább itt maradjunk, hogy gondol-e rád, érez-e irántad bármit is még ez a régi szeretett személy. Lássuk, hogy mit érez és mit gondol irántad ez az ex. Milyen érzései és gondolatai vannak? Amennyiben neki van jelenleg kapcsolata, akkor ő tulajdonképpen még attól is fél, hogy ő gondoljon rád, mert hogy fél, hogy a kapcsolatában a gondolatait is észreveszik, pedig nagyon is vannak neki veled kapcsolatban érzései, gondolatai. Ez itt tulajdonképpen a szenvedélyt is jelentheti, tehát, hogy mély vágyódást él meg irántad, de úgy látszik, hogy még erre gondolni is fél, de megkérdezzük, hogy miért. Mit tudhatunk meg itt a féltékenységgel kapcsolatban? Miért fél ő ezektől a gondolatoktól? Elképzelhető, hogy azzal van összefüggésben, amit az előbb mondtam, tehát, hogy ráébredt bizonyos korábbi gondolatainak a hamisságára, ráébredt arra, hogy ő igenis reménykedik abban, hogy, vagy reménykedett még korábban, de akár most is abban, hogy köztetek mondjuk lenne valami kapcsolat, vagy legalább beszélgetés, de mint az előbb mondtam, még attól is fél, hogyha ezen gondolkodik, hogy akkor ezt meglátják rajta, és akkor ebből neki mondjuk ott, ahol most van, ott problémája adódna. De akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a betegség. Mit tudhatunk meg erről? Hát igen, ez megint ezt támasztja alá, hogy vita, tehát veszekedés, vita keletkezne belőle ott, ahol van, mert hogy ott úgy érzi, hogy ő mindenben akadályozva van, és figyelik minden léptét, minden mozdulatát, minden gondolatát, lesik, és elárulná magát, hogyha mondjuk veled kapcsolatosan ábrándozna. És a szerencsétlenségre kérnék szépen. Mit mutat a szerencsétlenség itt?
Hát ugye, amit az előbb mondtam azt, hogy nagyon erős vágyakozás van benne, és amikor rád gondol, és utánad vágyakozik, az olyan neki, mint hogyha egy friss fuvallatot kapna az élettől, az előzi benne a magányt, és ezt ilyen égi kegyelemnek éli meg. És ez nagyon érdekes, ez most ilyen, nagyon érzékelem azt, ahogyan ő így rád gondol, amit érez iránta, tehát ezt a jó érzést, amit ő neki ez a rád való gondolat ad. És akkor még a házasságra kérnék szépen, hogy megtudjuk, hogy mi az. Lehetséges, hogy ha akinél hosszabb kapcsolat volt, és az szűnt meg, és váltatok el, ott ezen gondolkodik, hogy ez a távolság, ami köztetek van, az egyre nő, és lehet, hogy a vagyon miatt, a pénz miatt ez nem túl jól alakult. Más esetekben, ahol most kapcsolatban van, ott az lenne a megoldás, most már ezt így látom, hogy ő gondolatban idáig is eljutott, hogy az ő életében megoldás lehetne az, hogy ő elválik, vagy változtat a jelenlegi helyzetén, és ez az eltávolodás, amiben most része van, az megszűnne. Jó, hát akkor megnézzük, hogy ha már ennyire vágyik rád, és ennyire nagyon sokat jelent ezt te még neki, akkor fog-e feléd közeledni, vagy akar-e még tőled valamit? Tehát, hogy fog-e feléd közeledni, erre kérünk rá a következő néhány napban, egy hétben, ez az ex, ez a régi kedves, fog-e a néző felé közeledni? Arra vagyunk kíváncsiak, hogy ez a régi kedves fog-e a néző felé közeledni. Ez a... Nagyon, mint mondtam, itt vannak félelmei neki is, nem is kicsik, de ezek a félelmek mintha csitulnának a jövőben, és én úgy látom, hogy megjelensz itt ismét az ő gondolataiban, mint ahogy már korábban is. Ezek alapján én nem mondanám azt, hogy fog hozzád közeledni, de rákérdezünk, hogy megtudunk-e valamit bővebbet. Tehát itt most a veszteségről elképzelhető, hogy ha valamilyen módon közeledne hozzád, az ő neki anyagi veszteséggel járna, és nem biztos, hogy ezt megkockáztatja. És lehetséges, hogy pont erről van szó, mert hogy azt mutatják a lapok, hogy ő nagyon szomorú, és nagyon szeretne találkozni veled, de az egészet ilyen hamis reménynek ítéli meg, olyannak, amivel csak úgy áltatja saját magát. Tehát, hogy tisztában van, és ha ezt mondjuk neked mondja, hogy jönni fog, hát nagyon sok esetben azt gondolom, hogy ti se vegyétek ezt készpénznek, mert ne reménykedjetek benne, mert nem valószínű, hogy lesz belőle valami. Lássuk itt, mit jelent a tolvaj az ő lépései tekintetében, mi ez a tolvaj itt.
szeretne lezárni, szeretne megszüntetni egy beteges, hát nem vágyakozásnak mondanám, mert hogy úgy éli meg ezt, hogy te egy ilyen kincs voltál neki, akivel kapcsolatosan ő lehetőséget kapott, de lehet, hogy sok esetben titokban voltál te a kincse, tehát hogy csak nem egy felvállalt kapcsolat volt köztetek, hanem egy titkos kapcsolat, és hogy ő ezt ilyen rosszul éli meg, egyrészt annak, ahogy elmúlt, másrészt lehet, hogy amikor együtt voltatok, akkor is, de ő szeretne ezen végre túl lendülni, legalábbis ezt mutatják a lapok, és akkor a félelemre is. Mi az, amitől ő fél? Milyen félelmek vannak benne? Olyan, mint hogyha az jött közben, hogyha ha kiderülnének az ő valódi gondolatai, kiderülnének azok, hogy ő mit is szeretne igazából, akkor az ő neki anyagi veszteséget okozna, és visszarántaná őt a magányba, egy szörnyű állapotba, amit ő nem szeretne, és tulajdonképpen az neki egy újrakezdést, egy teljes nulláról indulást is hozhatna, és ő ezzel nem akar pillanatnyilag szembenézni. Ez a személy, ez most ezzel nem akar. Özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy ki ez az özvegyasszony, mit tudhatunk meg róla, ki ő. Hát az előbb is kijött már veled kapcsolatosan, tehát, hogy nagyon vágyik rád, nagyon sokat gondol rád, nagyon kitartóan, tehát nagyon-nagyon-nagyon. Te vagy az, akit, mint mondtam, mivel az volt a kérdés is, hogy jönni fog-e feléd, tehát idősebb személyként, vagy érettebb személyként jelensz meg a gondolataiban, vagy az ő érzéseiben, akire fizikailag nagyon vágyik, nagyon szeretné a testi közösséget veled megélni, ezen újra és újra a gondolataiba jössz. De így összességében azt gondolom, hogy erősebb benne ezek a félelmek, erősebb benne az a gondolatmenet, hogy ő mit veszíthet, és nincs készen arra, hogy veled kapcsolatosan bármit is lépjen, vagy bármit is tegyen. Viszont, hogyha itt vagytok, akkor azt én nagyon szépen köszönöm. Ha úgy gondoljátok, hogy egyéni vetést, vagy egyénileg nézzük meg a ti élethelyzeteteket, akkor keresetek a lenti elérhetőségeken, és ha tetszik, akkor kérlek, lájkoljátok, vagy írjátok meg a kommentbe, hogy mit gondoltok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!